úrra is. Egy újabb videóüzenet határon túlról, Sepsiszentgyörgyről, Kátai István színművész és közösségszervező. Kátai István vagyok, színművész és közösségszervező. 1000 szállal kötődöm Erdélyhez, különösen szülővárosomhoz, Sepsiszentgyörgyhöz, valamint Marosvásárhelyhez és Kolozsvárhoz. Az elmúlt 30 év során számos kulturális és közösségi projektben vettem részt, munkáim mélyen összekötöttek a helyi közösségekkel, hol mindig arra törekedtem, hogy a független gondolkodás és a szabad kulturális kezdeményezések érvényesüljenek. Az erdélyi kulturális élet részeseként azonban azt tapasztaltam, hogy a függetlenségért való küzdelem egyre nagyobb kihívást jelent. A Fidesz hatalma és a nemzeti együttműködés rendszere folyamatosan erősödik és szűkíti a szabad cselekvés terét Erdélyben is. Az elmúlt években végigkísértem, hogyan telepedett rá a nemzeti együttműködés rendszere és a Fidesz az erdélyi kulturális életre, a civil szervezetekre és az egyházakra. A NER terjeszkedése mélyen érinti az erdélyi kulturális életet. Olyan emberek, akik egykor gyerekkori barátaim és felnőttkori kollégáim voltak, már a Fidesz szolgálatába állva uralják a kultúrát és a közéletet. Politikus barátaim, akik Markó Béla vezetése alatt még függetlenek voltak, már a Fidesz csicskává váltak. És könyörtelenül eltávolítják azokat, akik nem hajlandók együttműködni a rendszerrel. Az igazság kimondása most nagyobb veszély Erdélyben, mint valaha. És nem a román kormány miatt. Arra kérlek, erdélyi barátaim, ne féljetek. Ne féljetek kiállni a függetlenségetek mellett. Ne engedjétek, hogy a pénz irányítson titeket, miközben Erdélyben a magyar kormány anyagi támogatásokkal próbál befolyást szerezni, Magyarországon sok család nyomorog, éhezik, nem kap segítséget. A magyarországi civil szervezeteket ellehetetlenítik, a független véleményeket elnyomják, és a helyi közösségekre egyre nagyobb nyomás nehezedik. Ma egy forradalmi pillanatnak lehetünk a részesei. És most jött el az idő, hogy bátran kiálljunk a változásért. Tudnotok kell, az erdélyi magyarságot is évek óta megtévesztik Orbán szócsövei. Milliárdok mennek el arra, hogy a magyar kormány dezinformációval árassza el Erdélyt. Amit a tévében láttok, az nem a valóság, hanem a NER hazugságai. Orbán Viktor talpnyalói cenzúrázzák az erdélyi magyar sajtót, miközben a román kormány nem gyakorol ilyen nyomást a romániai magyar médiára. De Orbán Viktor igen. A magyar kormány minden eszközt bevet, hogy elhallgattassa a független hangokat és véleményeket, és ez hazug világot építsen körénk, körétek. Ne hagyjátok. Ne hagyjátok, hogy ezek a hazugságok elhomályosítsák a gondolkodásotokat. Ne dőljetek be a manipulációnak, amit milliárdokkal finanszíroznak. Az egykor szabad erdélyi sajtó ma Orbán hatalmának eszközévé vált. Félrevezetik az erdélyi magyar embereket. De most elérkezett az idő, hogy kitörjünk a hamis valóságok börtönéből. Tudom, hogy sokan féltek felszólalni, mert láttuk már, mi történik azokkal, akik felmernek lépni a Fidesz ellen. Valódi félelmek ezek. De minél többen állunk ki, annál nehezebb lesz elhallgattatni bennünket. Ne féljetek. Együtt sokkal erősebbek vagyunk. És a hatalom nem tud minket elhallgattatni. A szabadságért vívott harc sosem könnyű. De ha most nem lépünk, elveszíthetjük a jövőnket és a függetlenségünket. Most van itt az idő, hogy összefogjunk. Bátran kiálljunk, és ne engedjük, hogy a hazugságok tovább irányítsák az életünket. Engedjük, hogy áradjon a Tisza, és hozza el a szabadságot az Olt, a Maros, a Bega, a Küküllő és a Duna partjára.
Ahogy 1989-ben barátaink kiálltak értünk, most rajtunk a sor, hogy kiálljunk egy szabadabb jövőért.